Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Most megmutatok mindent. Az új színekben pompázó fitnyumi cuccaim is tesztelve. Mutatom. Elkészült a kapucnis kardigán is. Nézzétek meg! Ennek a hátulján találjátok a fontos feliratot. És elkészült az új színben a sportpóló is. Jó? Ugyanúgy rajta van a felirat és minden, és mondom, hogy mik vannak rajta. Sportpóló van fehér színben és rózsaszín színben is, illetve valaki kért narancssárgát is. Hogyha nem sportpólót szeretnél, akkor van sima pamutpóló, amit utcai viseletként is hordhatod, vagy az utcán is hordhatod. Bocsánat, van, amit kicsit zagyván mondok, mert én baromira lelkes vagyok, a szívem ezerrel kalapál. Az utcai póló iszonyatos nagy mennyiségű színben kérhető. És akkor miről is szól ez a fitnyumi póló, illetve a fitnyumi hátizsák, legtöbben feketében kérték, úgyhogy így is elérhető. Az első, az a fitnyumi vezér igéje szerepel rajta. Minden féltett dolognál jobban őrizd meg szívedet, mert abból indul ki minden élet. Hogy miért ez a vezér ige? A szívedről szól. Fitnyumi, test, lélek, szellem, társas kapcsolatok egészsége. Szerintem mindent elmondok azzal, hogy a szíved minden egészség középpontja. Testi egészségednél is nagyon fontos a szívednek az állapota. Lelki egészségednél is az, hogy milyen érzéseid vannak, hogy érzed magadat, nyilván nagyon fontos. Szellemi egészség szempontjából tudjuk, hogy ki a szívednek a királya, ki a szívednek az uralkodója, szintén nagyon fontos, hogy így ebből a szempontból egészséges tudsz-e lenni, vagy sem. És társas kapcsolatok, hát nem mindegy, hogy hol van a szíved, kivel osztod meg a szívedet, illetve hova van a szereteted. Na, de ez, hogy miért is ez a vezérige, erről még bővebben olvashattok weboldalamon is. És akkor mit találtok itt alul? Van, aki mondta, hogy tök jó, hogy rajta vannak a támogatóim. Mondom, ezek nem a támogatóim, hanem ezek az én saját programjaim. Az egyik az a Kerfi, ez a keresztény fit műhely. Ez egyelőre egy Facebook csoport, de bővülünk, vagy legalábbis nekem ez a célom. A másik az a Fitnyumi, itt a logónk, ez a test, lélek, szellem, társas kapcsolatok egészsége, vagyis a Fitnyumi, ez egy 21 napos program, keresztény életmódprogram, vagyis az életmódváltás, az egészséges életmódod keresztény szellemben zajlik. Aztán a következő logó, ami szintén saját, ez a Kerfi Café, női Kerfi Café, ami női keresztény fit magazin. Az első száma már meg is jelent, de egy bővített számmal fogok majd nektek jelentkezni. És amit még találhattok, itt van még az alján egy QR kód, ez a weboldalamnak a QR kódja, és annyira jól megcsinálták a nyomását, hogy úgy igazából, hogyha ránéz, akkor be is olvassa a weboldalamat, tehát tök szuperül működik. Úgyhogy ez az, amit jelenleg megtalálhattok, ezzel az igével, a későbbiekben tervezem, hogy más olyan bibliai idézettel készülnek hasonló sportpólók, illetve utcai pólók, amik az egészséges életmódhoz kapcsolódóak lehetnek. És lesz olyan is, mivel a cél egy életmód misszió alapítványnak a létrehozása, és lesznek olyanok is, ahol ez az életmód misszió alapítvány fog szerepelni, tehát itt nem a támogatók, hanem az, hogy aki a póló. Az életmód misszió alapítványnak a logója már készen áll. Én leszek az alapító tagja, hiszen az ötletet hoztam. Én úgy gondolom, hogy én is készen állok, bár ezt majd még az Úristen megmondja. Én úgy érzem, hogy készen állok, 2024-ben indulunk. Azt hiszem, hogy egyelőre ennyi. Én nagyon boldog vagyok ezektől, annyira örülök neki, amikor látom a saját tervemet, a saját elképzelésemet megvalósulni.
Már mások is hordják a pólót, nagyon-nagyon boldogok és nagyon-nagyon örülnek neki. Remélem, hogy ti is, bővüljön a létszámunk, és szerveződnek az keresztény életmód programok, amire várlak benneteket szeretettel. Kövessétek a weboldalt, a YouTube csatornát, illetve Facebookon mindent jelzek nektek. Hajrá, sziasztok!